Montgomery a vár neve, hol aznap este szállt, Montgomery a várúra vendégli a királyt. Vadat és halacs mi jó falat szemszájnak ingere, sürgő csoport száz szolga hord, hogy nézni is pereg, s mind, amiket e szép sziget ételt italt terem, s mind, ami bor pezsegve forr, túl messzi tengeren. Ti urak! Ti urak! Hát senki sem kocint értem, pohár! Ti urak! Ti urak! Ti felszebek! Ne éljen Eduárd! Vadat és halacs mi ófalat szemszájnak inger, azt látok én, de ördög itt belül minden nemes. Ti urak, hitvány ebek! Ne éljen Eduárd! Hol van kizengetetteim? Elő egy velszi párt. Egymásra néz a sok vitéz, a vendég velsz urak, orcáikon, mint félelem sápadt el a harag. Szó benszakad, hang fennakad, lehellet megszegik, ajtó megöl fehér galamb, őz bárd emel. Itt van király, ki tette idet elzengi, mond az agg. S fegyvert csörög, haló hörög, amint húrjába csap. Fegyvert csörög, haló hörög, a nap vértóba száll. Vérszakra gyűl az éjivad. Te tetted ezt, király. Levágva népünk ezrei halomba, mint kereszt. Hogy sírva tallóz, aki él, király, te tetted ezt. Mágjára el! Ha. Igen, kemény, parancsol Eduárd. Lágyabb ének kell nekünk, s belép egy ifjú bárd. Ó, lágyan kél az esti szél Milford öböl felé, szűzek siralma, özvegyek panasz a nyök belé. Ne szűj, rabot, te szűz! Anya, ne szoptas csecsemőt! S itt a király, s elérte még a mágiára ment. De vakmerőn s hivatlanul előáll harmadik. Kobzán a dal magára vall, ez íge hallat. Elhult csatában a derék. No, halld meg, Eduárd! Nevet ki dicselejteni nem él, oly felszivár. Emlékes sír a lanton még, no, halld meg, Eduárd! Átok fejedre minden dal, melyet zeng felszivár. Meglátom én, s parancsot át, király, rettenetes, mágiára, ki ellenszegül, minden felszi éneket. Szolgái szétszáguldanak, ország szerint tova, Montgomeryben így esett a híres lap. Edward király, angol király, vágtat fakó lován, körötte ég, földszint az ég a velszi tartomány. 500 bizony dalolva ment, lángsírba velszi bárd, de egy se bírta mondani, hogy éljen Eduárd. Na, ha mizú, mi éj itt a London utcáin ez? Felköttetem a Lord Mayort, ha bosszat bármi lesz. Állni a csend. Négy szárnya benn sekül nem hallatik. Fejére szól ki szót emel, király nem hallatik. Ha, elő síp, dob zene, harsogjon harsona, fülembe zúgja átkait a velszi lakomat. De túl zenén, túl síp dobon, riadó kürtön át, 500 énekli hangosan a vértanúk talán.
Consiliul Local Gârbău, Radu Coldea, Lucian Toșa.
esetében Szalós István teszi rá az emlékezés koszorúját. A polgármesteri hivatalának részéről Kiric Béláné Erika. A Cserfa és a Cserfes népdalkör képviseletébe Rózsa Ibolya és Janka teszik le az emlékezés koszorúját. Az egyházközségünk részéről és a Jókai Alapítvány részéről Jókai Károly, Szalós Kis Ferenc, nyugalmazott lelkipásztor és Felházi Zoltán teszik rá az emlékezés koszorúját. Azokat kérem, akinél virág van, aki le szeretné tenni az emlékezés virágait, hogy most letehetik. Jonescu Klárát kérjük, hogy jöjjön ide. Dr. Szász István pszichológus Erdély című versét fogja elmondani. 56-os üldözött volt, magyar vistai férfiakkal dolgozott együtt kényszermunkán, ismer sok vistait. Ez a Szász István nevű nyugalmazó pszichológus, aki Magyarországon él, és minden vistait szeretettel üdvözöl, és hallgassuk meg az ő versét. Erdély, Szász István verse. Omlókövekből hegyormán hét vár, lesüt a napra,
ballag a hold már. Alatta rengeteg erdő hallgat, ezred év előtti létünkről faggat. A fogyó magyar csottogva kérdi ősi gazdajussát, fák szíve vérzi. Sziklának résén friss patak budjan, öreg templomnak bús fala rodjan. Zsoltárok hangjának már régen vége, tömjénnek illata sem száll az égbe, régi kollégiumoknak keserves a csendje, kántortanítóknak korhad vén keresztje. Mások lakják már a folyók völgyét, idegenek tarolják hegyoldalak tölgyét. S a szirtből budjanó kicsiny hegyi patak áradattá duzzadván a völgyekre szakad. Kontár kezek rontják minden gazdagságát, rossz ízlésű szemek szépségét, nagyságát. Maradékainknak nyelvét sem akarják, múltnak igazságét ravaszul takarják. Nem kell, ami régi, minden jó, mi rontja, hazug múlt képével önbizalmát ontja. De aki még próbálja menteni a régit, nem hajlandó elfogadni hagyománya végét. Küzdelmet vállal fel, egy életre szólott, keservet, fájdalmat soha el nem múlott, és hogyha remélne nyugalmához helyet, hamvát is szétszornánk temetői helyet.